az Elektromont Kft-nél vagyunk, 21 éve alakult a cég, avval a céllal, hogy elektronikát gyártsunk, körülbelül 100-an vagyunk, és olyan megközelítőleg 5000 négyzetméteren folyik a termelés. Körülbelül 2019-ben vetődött fel az a gondolat, hogy mi se érünk örökké, és szeretnénk, hogyha ez a cég hosszú ideig magyar magántulajdonú cég lenne, és elkezdtünk egy folyamatot, látva a körülöttünk lévő rosszabbnál rosszabb példákat, elkezdtünk tudományosan hozzáállni a generációváltás témaköréhez, és mind a jelöltek kiválasztásában, mind pedig a módszerben, az ütemezésben több helyen több különböző segítséget vettünk igénybe. Mindenki más szempontból közelíti meg, és mi, mint kis morzsákat össze kell csipegessük azokat az elemeket, ami számunkra lehetővé teszi, hogy mi a mi ízlésünk szerint, a mi habitusunk szerint jól csináljuk ezt a váltást. Ehhez nyújtott segítséget és nézőpontot az MGF-nek a tevékenysége. Az MGFÜ által végzett tanácsadói tevékenység és kifejezetten a tanácsadónak a személye azt gondolom, hogy nagyon sokat adott hozzá ez a folyamathoz, mert nem egy sablon tanácsadást kaptunk, hanem valósan a mi probléma felvetéseinkre és azoknak a feldolgozásában kaptunk segítséget a tanácsadótól. A tanácsadás rámutatott olyan pontokra, ahol igenis egy másfajta szemléletmódra van szükség. 4 ember együttműködése esetén, még hogyha ők egy kellően jó összhangban is vannak, akkor is hozhat olyan pontokat. Kell egy külső moderátor ahhoz, hogy a megfelelő mederbe terelje ezeket. A tanácsadások számunkra azért voltak előnyösek többek közt, mert hallottuk, hogy ezekben a cégátadási témákban roppant rossz a statisztika. Tehát az első generációs cégeknek legfeljebb 30%-a éli ezt túl, és a második váltást meg annak is csak a 15%-a, és mi ezt nem szerettük volna. Az ember hozzászokik ahhoz, hogy a saját maga megalakított vállalatát elég autokrata módon irányítja, viszont nekünk nagyon együtt kellett működni az átvevő kollégákkal. Többszöri egyeztetést igényelt, hogy mindenkinek mind az ütem, mind a téma, mind a tempó megfelelő legyen. Én úgy gondolom, hogy sikerült megtalálni ennek az optimumát. Minden generáció máshova teszi a hangsúlyt. A generációváltásunkkal párhuzamosan az addigi organikus növekedésünkben volt egy kimondottan komoly lendület is, ami azt is eredményezte, hogy másfajta vezetési stílusok is bekerültek a négyünk viszonyrendszerébe, és ott is fontos volt az, hogy megértsük, hogy a másik ugyanazzal a jó szándékkal, de egy más működési modellel szeretné menedzselni ezt az egész rendszert. Azt a szót, hogy szeretet, ezt nagyon hangsúlyoznám. Ezek az emberek, akik átveszik a céget, a mi általunk nevelt gyereket veszik át. És ezt nem lehet pusztán harcolva, vagy jogi keretek között csinálni, ez nekünk nagyon jó emberi viszonyba kell legyünk, és ez nagyon fontos. Úgy gondolom, hogy a generációváltásnak nincs egy egyértelmű menete, mindenkinek a saját szervezetére, a saját személyiségére kell formálnia ezt a folyamatot, de az biztos, hogy kölcsönös tisztelet nélkül ez nem fog menni, és ami egy plusz nehézséget okoz, ez a generációk közötti egyre nagyobb olló, ami az átadók és az átvevők között van, ehhez biztosan kell empátia, nyitottság és az említett szeretet, hogy ez végig tudjon menni és sikeres legyen a végén.